azt nem merném mondani, hogy ez egy jóléti állam, hiszen tulajdonképpen mindig arról van szó, hogy nem jóléti államot akar csinálni a Fidesz, sőt Orbán Viktor ki is szokta mondani, hogy a jóléti állam szerint lejárt, meg munkaalapú társadalom van, de hát ezek valahol mégiscsak ilyen egészen kicsavart módon jóléti juttatások. El lehet-e mondani azt, hogy itt is tulajdonképpen a megelőző baloldali kormányzásnak a kudarca tükröződik vissza annyiban, hogy ugye ezt mértétek korábbi kutatásaitokban, hogy a baloldali értékeket is a Fidesznél látják a válaszadók. Hát, azért a kutatásunkból nem az jön ki, hogy a Fidesz mint egy ilyen jóléti szereplőt látnák. Tehát inkább arról van szó, hogy hogy ha az a kérdés, hogy az életszínvonal vagy a háztartások anyagi helyzete felül ez a 15 év hogyan néz ki, akkor erős többségben vannak a negatív vélemények. Itt most az volt a kérdés, hogyha mégis az elmúlt 15 évből kéne mondani olyan dolgokat, amelyek pozitívak, akkor egyébként ezek még mindig azok az intézkedések a legnépszerűbbek, amelyek mégiscsak javítottak valamit az emberek. Én nem azt akarom mondani, hogy jól lét, tehát hogy nem azt mondom, hogy azt értékelik az emberek, hogy ők most jól élnek, hanem azt akarom mondani, hogy intézményesítetten állami jóléti, tehát hogy welfare értelemben, welfare state értelemben, hogy nyilván a Fidesz nem akar csinálni nyugati típusú jóléti államot, de hogy amikor így néha így megsegít, amikor bajba kerülsz a devizahitelekkel, de ott van Orbán Viktor és megsegít, amikor nem tudnád kifizetni a rezsidet, más kérdés, hogy ki okozza ezt a problémát, hogy alacsonyak a bérek, magasak az energiaköltségek, de megsegít, vagy tehát, hogy ezeket a típusú ilyen adunk nektek valamit, ezt így értékelik az emberek, és főleg, hogyha ugye kontrasztba állítják azzal, hogy mondjuk a megelőző Gyurcsány időszakban meg nagyon sokszor az volt, hogy hát ezt se engedhetjük meg, ezért ezt is megszüntetjük, azt se engedjük meg, azt is megszüntetjük. Tehát, hogy egy ilyen, az volt a narratíva is a hát idézőjelben baloldali kormányok környékéről, szakértőktől, közgazdászoktól, hogy koraszülött jóléti állam, nem engedhetjük ezt meg magunknak, költségvetési fegyelem, tehát egy ilyen folyamatos ilyen, hogy mondjam, spórolás és visszafogás és ilyesmi, és utána pedig jön egy kormány, ami így nagyon-nagyon hangsúlyozottan ad neked gesztusokat, top-down, direktben, ezerszer el is mondja, hogy ezt ő adja neked, és hogy nem az a reakció, hogy nekem ne adjon egy kormány, hanem én egy rendszert szeretnék, ahol nem tudom, univerzálisan, automatikusan jár, kormánytól függetlenül, stb., hanem még ezt is annyira ki vannak éhezve az emberek, hogy még ezt is értékelik. Örülnek a morzsáknak is. Tehát ez történik, és azért szeretném azt mindenképpen kontextusba tenni, hogy az elmúlt 15 évnek mégsem az az összesített értékelése, hogy a magyar háztartások anyagi helyzete jobbá vált volna, vagy az életszínvonal általában nőtt volna, vagy a gazdaság jól járt volna az elmúlt 15 évvel, hanem ezekben a kérdésekben alapvetően többségben vannak a kritikus vélemények Magyarországon. Hogyha az a kérdés, hogy mik az elmúlt 15 év kudarcai, mert szerintem most már eléggé kiveséztük ezeket, és már úgy tűnik, mintha tényleg csak a sikerekről, vagy amit sikernek érzékelnek az emberek, arról beszélnénk, akkor azért érdemes hangsúlyozni, hogy a közszolgáltatások színvonala, illetve az, hogy a megélhetési költségek hogyan szálltak el, az nagyon-nagyon keményen az első 2 helyen van az elmúlt 15 év. Első helyen az egészségügyi ellátás színvonalának romlása 35%, az összes megkérdezettnél, második helyen túl magasak lettek a megélhetés költségei 27%, harmadik helyen pedig hatalmas a korrupció mértéke 26%. Meglepetésnek gondolom, hogy hát ugye szembesítettük a válaszadókat azzal a kérdéssel, hogy különféle területeken ki kormányozna jobban. Orbán Viktor és a Fidesz, vagy Magyar Péter és a Tisza Párt. És az a helyzet, hogy a kérdéseknek a nagy többségében közte olyan fontos dolgok van, mint hogy kiemelné jobban a béreket, ki alatt nőne jobban a gazdaság. Ezekben Magyar Pétertől már többen számítanak jobb kormányzási teljesítményre, mint Orbán Viktortól. És azt is gondolom, hogy a jelenleg bizonytalankodó szavazók számára is
hát azért látszik, hogy mik azok a témák, amik a leginkább húsba vágnak, és az teljesen egyértelmű, hogy ezek inkább a közszolgáltatások minőségével és a megélhetéssel kapcsolatos témák, amiken keresztül hozzájuk el lehet jutni, és nem feltétlenül azzal, hogy valaki azt ígérje meg, hogy a nem tudom, a legfelsőbb ügyész az majd legközelebb nem az lesz, mint aki most. De erre megint kétféle dolgot lehet mondani, hogy az egyik az az, hogy akkor a rossz témákat találtak meg az óellenzéki pártok, amikor a demokrácia köré fókuszáltak, meg azt is lehet mondani, hogy tulajdonképpen a magyar politikai ellenzék nem tudta sikeresen elmagyarázni azokat az összefüggéseket, hogy az a mikroperspektíva, ami megjelenik a válaszokban, hogy ő miért él rosszabbul, annak van kapcsolódása a makroperspektívához is. Nekem az a összesített értékelésem, hogy egy normálisan működő demokráciában egyenlő feltételek mellett, abból az összképből, amit én most itt elmondtam, szerintem ebből nagyobb valószínűséggel következne kormányváltás, mint hogy nem. De, és itt jön ugye a de hogy ugye nem egy ilyen országban élünk. És akkor innentől kezdve viszont már nagyon nehéz megmondani, hogy mi lesz, hiszen egy olyan választási rendszer van, hogy csak most mondjak egy példát, ami már rögtön árnyalja ezt a véleményt, amely meggyőződésem szerint csak egy nagyon jelentős Tisza előny esetén eredményez kormányváltást, hiszen azt tudjuk mindenféle számításból, itt volt például egy korábbi műsorban, beszélgetésben Tóka Gábor is, akár az ő számításaiból is tudjuk, hogy legalább egy 4-5 pontos előny kell ahhoz a választás napján listán egy ellenzéki kihívónak, hogy a rendszerbe kódolt, a választókerületi megrajzolásba kódolt strukturális előnyét legalább döntetlenre kihozza a mindenkori ellenzék a Fidesszel szemben. És ezért én azt is gondolom, hogy simán lehet, hogy egy 8-10 pontos előny az, ahol tényleg azt gondolhatjuk, hogy most már reális forgatókönyv. Viszont ott meg már valahogy kétharmada lenne a Tiszának. Nem, az még nem. Az 15 körül van. Tehát azért van, amikor most volt olyan kutatás tavasszal, ugye nagyon szórnak ugye az eredmények, tehát van olyan, aki 4 pontos Tisza előnyt mutat, volt olyan, aki 14-et, és amikor volt egy olyan, hogy 14, akkor azzal kezdték már elszámolgatni, hogy kijönne a kétharmad, és az már azon a határon. Tehát azt mondod, hogy 4-5-nél már többsége van, és 15-nél lenne kétharmad? Körülbelül, hogyha tényleg úgy működik a választási térkép, ahogyan az elmúlt választásokon is működni szokott. Tehát a sima kormányváltásnak az esélye, az valahol az 5 és a 15% pont közötti Fidesz hátránynál van, és Tisza előnynél van, és nagyjából a 15% pont fölötti győzelemnél szokták azt mondani és számolni, akik a választási statisztikával foglalkoznak, hogy ott már azért valószínűleg annyi körzet átbillenne az ellenzéki irányba, hogy ott már akár egy ilyen teljes dominó is el tudna dőlni. Tehát én azért vagyok óvatosabb ezzel, mert én azt mondom, hogyha ez a Pogácsa Zoli kedvenc országában, Svédországban lennénk, és ott ez lenne a kép egy kormánnyal kapcsolatos teljesítmény megítélésében, akkor azt merném mondani, hogy 10 hónap múlva ebből azért nagy valószínűséggel ki tud jönni egy kormányváltás. De Magyarországon már csak a választási rendszerből fakadóan, meg a 100-szoros pénzügyi erőforrás különbségből fakadóan sem, meg nyilván abból fakadóan sem, hogy azért mégiscsak a kétharmaddal bármikor lehet módosítani bármit addig is. Bármilyen törvényt lehet egyik napról a másikra is elfogadtatni, tehát még abban sem lehetünk biztosak, és ez is fontos szerintem, hogy pontosan mik lesznek a szabályok a következő választásokkor, hiszen az ősz folyamán is még bármikor átírhatják azokat a szabályokat, amelyek alapvetően fölülírják azt a helyzetképet, amit én most tudnék adni jóslatként. Tehát én inkább azt mondanám, hogy összességében a hangulat olyan, amilyen a Fidesz alatt még soha nem volt. Tehát ilyen kedvezőtlen kép. Én azt gondolom, hogy a Fidesznek közhangulat szempontjából nem volt még. Szerintem ez egy végszónak is kitűnő, amit most elmondtál.